Az emberek többsége, ha csak nem mindenki, hajlamos a sportolást vagy a nehéz fizikai munkát megelőző, valamint az azt követő izomnyújtást kizárólag az izomzat érdekében végrehajtandó szükségletnek tekinteni. A tevékenységet megelőző nyújtás e tekintetben helytálló, viszont az edzést vagy fizikai munkát követő nyújtás sokkal inkább a belső szervek egészségének megőrzése érdekében fontos, mint az izmok egészsége miatt. Kezdem az elején, igyekszem rövidre fogni, és mire az ismeretanyag végére érek, nem lesz szükségetek további magyarázatra. A gerincvelőből két oldalt a csigolya közti lyukakon lépnek ki az ideggyökök, amelyek két felé ágaznak. Az egyik águk nagyjából a hozzátartozó magasságon belül tovább ágazva behálóz egy belső szervet vagy szervrendszer egy részét, a másik águk pedig egy izmot vagy izomcsoportot. Ezt hívjuk szegmentális beidegzésnek. Egy-egy szegmenten belül minden izom vagy izomcsoport esetében beszélhetünk hozzátartozó belső szervről, és fordítva. Az egymáshoz tartozó párokat azért emlegetjük együtt, mert közös ideggyökről kapják a beidegzésüket, mint már mondottam. Amikor gerinc problémáktól szenved valaki, és kompresszió alá kerül valamelyik oldalon valamelyik kilépő ideggyök, akkor az a terület produkál fájdalmat, végtag, vagy igazából bármelyik terület, vagy éppen zsibbadást, amelyik az adott ideggyökről kapja a beidegzését. Ezt hívjuk szegmentális beidegzési zavarnak. A legtöbb esetben csak az izomzatban jelentkezik gyengeség, ízületekben fájdalom, bőrön zsibbadás, égőérzés, esetleg érzéskiesés. Belső szerveknél csak ritkán jelentkeznek érezhető tünetek, de attól még ugyanúgy érinti őket is a beidegzési zavar, mint a perifériát. Ezeket nevezzük gerinc eredetű szegmentális beidegzési zavarnak. A másik probléma, amit a szekciós elrendezés okoz, hogy a közös ideggyök általi összeköttetés miatt az egymáshoz tartozó belső szervek és izmok visszahatnak egymásra. Ha bármelyiknél probléma van, az valamilyen módon manifestálódik a szegmentálisan hozzárendelt párjában is. Például, amikor gyomorbántalmaktól szenved valaki, akkor a gyomor izomtestvére spasztikus, vagyis feszes lesz, fokozott izomtónus lesz tapintható. Ha pedig meghúzódik ez az izomtestvér, vagy megütjük, megerőltetjük, és ezáltal válik feszessé, ezáltal komprimálva, nyomás alatt tartva, akár az őt magát beidegző hálózatot, akár egy tőle független idegpályát, akkor alul vagy túlműködést fog előidézni a gyomorban, vagy abban a belső szervben, amivel a tőle független, viszont komprimált idegpálya áll idegi kapcsolatban. Arról már nem is beszélve, hogy tele van a testünk akupresszorás pontokkal, amelyeket egy-egy izomspazmus folyamatosan stimuláció alatt tart, de ez egy másik óra anyaga. A lényeg, hogy megfelelő és elegendő izomnyújtással biztosíthatjuk a belső szerveink zavartalan működését, legalábbis az ilyen jellegű problémakörben. Köszönöm a figyelmet, jó egészséget!